Fighting game ne. Bocsi. Legalábbis a felét letesztelt, a másik felét nem basztattam magam. Melyiket szereztem meg? Hát a Dictóz, amúgy nem. Jó is lett volna. Egyiket se szereztem meg, az a baj. Aminek nagyon örültem volna, az az Inheritance lett volna. Vagy az Ace of Spades. Áj, nem hiányzik ez a játék. Tessék! Te Istenem, hozzám beszélsz.